Üdvözöllek az útmutatomnál! Síz vagyok, és ebben a videóban az Ascendant Council heroic nehézséget mutatom be, amely a harmadik boss Bastion of Twilight-ban. Feltételezem azt, hogy a normál mód taktikát ismered, így csak a heroic mód képességeket mutatom be, és hogy mi változott. A megnövekedett sebzés és a több HP mellett a négy boss nem változott sokat, viszont aktívak az egész encounter alatt. Az első fázisban szórakoztatásunk kedvére beszáll Arion és Terrasztra is, míg a második fázisban Feludius és Ignatius is jelen van. Az első fázisban Arion Static Overloadot fog tenni random réttagokra. A Static Overload sok sebzést fog okozni a közelben lévő játékosokra minden második másodpercben 10 másodpercig. Ha ez a debuff találkozik a Gravity Core debuffal, akkor a Static Overload eltűnik. Terrasztra random játékosokra fogja tenni a Gravity Core debuffot, ami ugyanúgy sebez és ugyanúgy csak 10 másodpercig van fent, viszont 50%-kal lassítja a mozgási sebességet és 100%-kal lassítja a haste-et 10 yardon belül, amikor megsebez. Ennek a legegyszerűbb módja, hogy van egy kijelölt hely, ahova a két debuffos el tud menni. Amikor átmegyünk a második fázisba, akkor két új képességgel fogunk találkozni. Ez a Frozen Orb és a Flame Strike. A Frozen Orb egy jeges gömb lesz, ami egy random játékos kezd el követni a raidben. Ez egyre gyorsabb lesz idővel, és ha eléri a targetjét, akkor 200 000 sebzést okoz az egész raidre, amit hívhatunk egyszerűen raidwipe-nak is. A Flame Strike egy random játékost kinéz magának, és egy hatalmas fireballt fog annak a helyére dobni. Amikor ez becsapódik, 200 000 sebzést okoz, és maga után hagy egy lángoló tüzet. Akit kitargetel a Flame Strike, annak el kell mennie arról a helyről, és akit követ a Frozen Orb, annak pedig bele kell húznia az orbot a tűzbe. Ezt óvatosan tegyük, mert a megmaradt tűz is nagyon sokat sebez. A harmadik fázisban pedig nem változott igazából semmi, csak sokkal nagyobb a sebzés. Sok sikert kívánok az Ascendant Councilhoz, és iratkozz fel, ha szeretnél több ilyen videót látni. Sziasztok!